Hello, sziasztok kedves Star Wars rajongók, üdv ismét az Akadémián! Szeretnék ma a szólófilm egyik vitathatatlanul jelentős karakteréről beszélni, és ismertetni azt, amit eddig lehet tudni róla. Kiráról, mert hogy ő a mai témánk, ténylegesen elmondható, hogy Han Solo életében egy jelentőségteljes személyként volt jelen. Ő volt Han motivációja életének ebben a korai szakaszában. Maga a karakter egyébként egy teljesen új szereplő, tehát eddig sem a kánon, sem a legendák szerint nem volt ismert. Jelen videóban nem szeretnék kitérni a színésznő Emilia Clarke színészi teljesítményére, ezt mindenki mérlegelje magában. Bár azért érdekelne egy-egy komment formájában, hogy mit is gondoltok róla. Vajon jó választás volt szerintetek a szerepre, vagy nem? Nos, írjátok majd le. Viszont akkor kezdjünk is hát neki. Kira egy ember volt, aki a Corellia ipari világából származott, a galaktikus birodalom felemelkedésének az idején, tehát a klónok háborúja előtt született, és azután, mielőtt még a nagy polgárháború kitört volna, itt, tehát a Corellián élte az életét a fehér féreg rendkötelékében Han Soloval együtt. Az utcán nőttek fel, loptak, csaltak és küzdöttek az életben maradásért sok más fiatal árvával együtt. Mivel együtt nőttek fel, így Kira és Han közt szoros barátság, majd pedig később szerelem alakult ki. A film idején már 18 éves volt egyébként, melyből az következik, hogy Kira Yavin előtt 31 évvel született. Érdekesség, hogy ugyanebben az évben született a Zsivány 1-es egyik szereplője is, név szerint Paudok Drabat Takat is, tudjátok, aki a Scarifan harcolt. Teljes nevét ki nem mondom, annyi szent, de itt van, olvassátok el, hogyha akarjátok, adok rá egy kis időt. Nos, aki leírja nekem kommentben, hogy hogy is kell ezt pontosan kiejteni, az kap egy hatalmas pacsit. De térjünk vissza inkább Kira karakterére. Ugye a tervük, hogy Hannal majd közösen beutazzák a galaxist és lelépnek onnan, kiderült, és így menekülésre kényszerültek Proxima úrnő és emberei elől. A birodalmi kontrollzónába menekültek, ahol is a lopott koaxiumot felhasználva megpróbáltak megvesztegetni egy Faltina Sharest nevű birodalmi bevándorlásügyi tisztet. Azonban a majdnem sikeres szökés utolsó pillanatában Kirát elfogták a fehér féreg emberei, és így hátra maradt, míg Han elmenekülhetett. Ettől a ponttól sokkal bonyolultabb lett az élete. Proxima úrnő rendje elég keményen bánt vele, és bizony az életét köszönhette Dryden Vossnak, aki egy halálos helyzetből szabadította őt ki. Dryden Voss, a Vörös Hajnal egyik magas szintű vezére megmentette Kirát ugyan, de cserébe egy életre az adósa lett neki. Hűsége jeléül Kirának az alkarja belső felére és a nyaka hátuljára fel kellett tetováltatnia a Vörös Hajnal szimbólumát. Igaz, innentől sokkal minőségibb és magasabb színvonalú életet élhetett, hiszen ő lett Dryden Voss jobb keze, annak az egyik főhadnagya. Továbbá Voss ki is képezte őt, így lehet az, hogy Kira a film eseményei alatt képes volt használni a Teräskäsi nevű harcművészeti formát. Valamikor, igaz pontosan nem tudni, hogy mikor is, amikor egy feladatot hajtott végre a Vörös Hajnalnak, Kira azon kapta magát, hogy az Ord Mantellen egy fejvadász droid IG-88 vette üldözőbe. Itt aztán bele is sétált végül annak a csapdájába, így a túsza lett IG-88-asnak és a társának, Hondo Onakának. Kettejük terve az volt, hogy a lányt váltságdíj fejébe adják majd csak vissza. Azonban Kira sikeresen egymás ellen fordította az egykori nagynevű kalózt és a droidot, amíg pedig azok ketten civakodtak, ő sikeresen kiszabadította magát. Végül olyan jól sikerült ez az egész, hogy a két banditát sikerült beváltania neki és a Vörös Hajnalnak a fejeikre kitűzött vérdíjakra. Innentől sok részlet nem világos, de az bizonyos, hogy amikor Han és Beckett tervei a koaxium megszerzésére füstbe mentek Enfys Nest miatt, akkor Kira újra képbe került Han életében. Voss parancsára pedig csatlakozott a kis csapathoz, hogy felügyelje a Vörös Hajnal érdekeltségeit. Ezt követően ugye a film eseményei jöttek szépen sorban. Besorozták a kis csapatukba Lando Calrissiant, és végül a Kessel futást teljesítve az ellopott koaxiummal a Falcon fedélzetén eljutottak a Severinre. Most pedig nem mennék bele részletesen az eseményekbe, mert aki látta a filmet, az úgy is tudja, aki nem, az pedig valószínűleg már el sem jutott idáig. A lényeg, hogy Kira elárulta Vost és megölte őt. Ezt követően Hunt is, elárulta és tovább lépett a Dathomir felé az első fényfedélzetén. Hátrahagyva Hunt és Chewit ugye a Severinen. Igazából, hogy elárulta-e valójában Hunt, arról lehetne vitázni egy kicsit. Szerintem nem. Véleményem szerint ez kellett ahhoz, hogy Han Solo ne kerüljön képbe a Vörös Hajnal vezére Maul számára. Kira lehet csak így tudta megvédeni őt, vagy talán csak így akarta megvédeni őt.
Hogy innentől mi történt vele, vagyis hogy mi fog majd vele történni az események forgatagában, az egy hatalmas kérdőjel. Én személy szerint megkedveltem a karaktert, és bízom benne, hogyha nem is túl jelentős szerepben, de még viszont látjuk valamilyen formában őt is. Akit pedig érdekel a szóló végjátékához és Maul megjelenéséhez fűződő magyarázatom, az csekkolja le az erről készült videómat. Aki esetleg pedig a véleményemre és a film elemzésemre lenne kíváncsi, azt pedig nézze meg a kibeszélőmet, mindent megtaláltok a jobb felső sarokban vagy lent a leírásban. Minden esetre ez lett volna a Kirát és az eddig ismert életét bemutató videó. Remélem, a jövőben még lesz módon megemlíteni a karaktert. Ha tetszett a videó, akkor csapj oda a feliratkozásnak. Ha pedig nem szeretnél lemaradni az új tartalmakról, akkor nyomd meg azt a sárkolompot, hogy ez a kis dagi lény jelezhesse neked, ha új videó készült. Külön köszönöm minden kedves Patreon támogatómnak a hozzájárulását, valamint mindenki másnak is, akik velem tartottak ma. Az erő legyen veletek, sziasztok!